Ajándékoz 2014-es tesztvezetéskártyát. Factory 5 GTM, száguldás közel 300 km/órával. Ariel Atom, 3 másodperc alatt 100-on. Porsche 911 Carrera, a pályaversenyzés élmény. 2014-es tesztvezetés ajándékok 29.900 forinttól a vezesd.hu oldalon. A száguldás élmény. Műsorunk támogatója a GSM Line. Minden, ami mobil. A Vezesd sebesség magazint látjátok. Első rovatunkban egy olyan autót találtunk nektek, ami nem csak Magyarországon, de még világszinten is különleges. Második rovatunkban ellátogatunk a Proptech műhelybe, és kicsit szerelgetjük, tovább építjük a KitKart. A harmadik rovatot pedig, ha megnézitek, úgy fogjátok érezni, hogy 5 perc alatt éveket okosodtatok, ugyanis csajok beszélnek nekünk az autókról és az autók világáról. A Párizsban székelő Nemzetközi Automobil Szövetség 2010-ben írta ki a hosszú távú terepviadalok újabb versenykategóriáját, a T3 Light-ot, ami, ahogy a neve is mutatja, egy a T3 kategóriához hasonló, de kisebb hengerűrtartalmú erőforrással szerelt, könnyebb konstrukciójú, egyszemélyes terepautó versenysorozat. A tereprali világkupa futam hazai résztvevőjének, Hangodi Zoltánnak Klement Norbert segített az autó megépítésében. Norbert álmodta meg a vázat, a külsőt és a további közel 3 évnyi fejlesztéseket és teszteket a HQ Racing Team végezte. A végeredmény egy FIA által elfogadott homológ, azaz a világ összes terepviadalán indítható T3 Light buggy lett. Az erőforrás egy Yamaha R1-esről származik, ami apró tuninggal 183 lóerős. A motorkerékpár blokk váltójának köszönhetően egy szekvenciális váltórendszer könnyedén kerülhetett kiépítésre, így a fokozatok egymást követik. Hiába a könnyű 750 kg-os szerkezet, a hosszú távú versenyeken jelentős segítség a szervóval könnyített kormányzás, valamint egy komoly sperdifi, hogy kellemesen lehessen kilincsel előre kanyarodni a poron. Az ütősebb útegyenetlenségeket egy 28 cm-es rugóúttal rendelkező futómű simítja ki. A buggy gyorsulása eszméletlen. A 6 sebességes váltó végátétele terepen 150 km/h, azaz óriási erő áll rendelkezésre közepes fordulatszámoktól. Átétel függően simán mennek 220 felett, de a szabályok 150-nél húzzák meg a határt. A HQ Racing Team versenyzője, Hangodi Zoli, jelenleg a második helyen áll a világkupában, az idei évi sikereken felbuzdulva, jövőre már több sivatagi futam részvételt is tervez. Mennyire veszi fel a rázkódást? Tehát itt a futómű mennyire nyer egy 20-30-40 centis gödröt mondjuk egy kiló fölött? Hát azokban már nem lépünk bele, mert már akkor a tempó, hogy átrepül fölötte, de én azt gondolom, hogy minél gyorsabban megyek fel, annál stabilabb a kocsi. A futómű a szenzációs, tehát igazából soknak tűnik földúton 150-nel menni egy laikus számára, de ezek az autók erre valók. Tehát ez ott él igazán ez a kocsi, hogyha rossz minőségű úton tudok vele gyorsan menni. Minél gyorsan megyek, annál jobban kisimul. A Vezesd sebesség magazin arról is ismert, ugye nem csak mutogatunk autókat, hanem ki is próbáljuk. Hát azért azt mondom neked, vegyes érzelmekkel állok még itt az autó előtt, mert azért aszfalton menni egy autóval egy dolog, terepen meg azért 3 dolog. Ugye ott van egy plusz dimenzió, amihez az ember nincs hozzászokva. Egy pár információt, mielőtt én ezzel az autóval egy métert tennék, hogy mire figyeljek. Egy nyugodt szerrel, teljes gázzal tudsz menni ezzel a kocsival, itt nem lesz probléma. Szerintem nagyon rá fogsz érezni az ízére, én nagyon fogod élvezni. És én nagyon bízom benne, hogy egy meghatározó élmény lesz a számodra. Reméljük, hogy nekem is, és neked sem lesz maradandó. Ugye az első dolog az, amit egy olyan laikus, olyan offroad laikus, mint én, megkérdez, hogy mennyire borulékony. Az az érzésem az autóban, hogy én ezt nem tudom felborítani. Nyilván fel lehet borítani, mindent fel lehet borítani. Mert ugye olyan magasnak tűnik, tehát egy normál aszfaltos autóhoz képest az itt véget ér, ez meg itt még azért egy jobb plusz fél méter, ami bár mondjuk lenn van a motor, lenn van a súly. Lenn van az egész súlypontja egyébként, igen, de ez a futómű kimozog minden. Tehát ha én azt gondolom, hogy ha fel lehet vele borulni, akkor előrefele lehet vele könnyebben borulni egy olyan rossz indulatú gödörni, ahol meg tud ugye bakolni az autó, de az is ki van valamennyire azért küszöbölve, mert minden súly hátul van a kocsiban. Ez a nagyon hosszú a váltókar, elől az egy, a többit meg fölfele kell húzogatni, a kuplungot csak indulásnál kell használni, utána már nem kell, esetleg a visszaváltásoknál, de azt sem minden esetben használom.
Ez a kis kar az irányváltókar, azzal tudunk váltani lükvercet, mellette az egy olajos hidraulikus kézifék, a kormány a szervokormány, nagyon könnyű tekerni és nagyon gyors a kormány, úgyhogy igazából a többivel neked nem kell foglalkoznod, én beindítom és aztán a pedálok ugyanott vannak. Fordulatszám aktuális? Én 10-11 ezerre állítottam, akkor villog, hogy váltsál, ott adja le a legjobban a nyomatékát, de elforgatható 14 ezerig is, tehát nem probléma neki. Jó lesz a 11. Amikor egy ilyen autó elkészül, ugye van belőle egy darab, olyankor a legdrágább. Ilyenkor azt mondjuk ennek felmérhető eszmei értéke van? Vagy van olyan, aki azt mondja, hogy hello, építsetek nekem egyet, vagy megveszem ezt tőletek? Tehát mi a jövője egy ilyen autónak? Hát ez az autó az megfizethetetlen egyébként, tehát én nem gondolom, hogy ezt én valaha egyszer el is fogom adni. De ebből az autóból 5 darabot gyártunk, és a második, harmadik, negyedik azok megfizethető áron lesznek, és az is a cél egyébként, hogy egy olcsó fenntartású, elérhető versenyautót tudjunk eladni, amit hobbi járműnek is lehet használni, tehát ebből lesz egy versenyszéria és lesz egy hobbi széria. Ezeknek a gyártását Szlovákiában és Magyarországon közösen mi csináljuk, és én is fogom forgalmazni, az a világon mindenhol lesz az autó. Az ember egész addig nem izgul, amíg be nem röffentik alatta a gépet, és az első gázfröccsöt meg nem teszi. Hát egy motorkerékpár blokkot lábbal irányítani, a fordulatot, az már most, jaj, 1 centit nyomom meg, és már 4-5 ezer. Előre egyes. Én egyelőre egy pár lassú kört mennék, hogy meglássam, hogy indul, hát így. Most még stabilnak tűnik. Harmadik. Megnézem a pályát, mert azért az egy idres gödrös rész. Az egész jó, ez a motorblokk, tiszta szekvenciális váltó feeling van. A kaszni azért borul, olyan, mint egy motorcsónakban lennék egyelőre, csak az ennyire egy fék. Hihetetlen rövidek a pedálok, a pedálutak. Nagyon rövid úton járnak. Pici bátrabb gázt fog neki nyomni harmadikba. Már negyedik. 5. Hú, de veszi a kanyar. Hallod? Jó van. Azt hittem 120-ra jövök, azt ez még csak 60. Ja, az nem, az a hőfok volt, ember. Na most már, igen, 7000-nél kezdi el tenni a seggét. Kicsit én megfékezem, de még mindig kanyarodik. Oha! Kezd jól lenni a dolog, ilyen 6000 fölött. Ez tényleg olyan feeling, mint az atom, hogy rálépek a gázra, és amikor igazi fordulatom van, akkor olyat tolja a hátulját, hogy b***arok. Harmadik, 5000, 6000, 7000, 8000, negyedik, 5. és 9000. Ez ahogy kell! Anyám! Hallod? Most már 6-ban meg volt 10 000 fölött. És tényleg, ahogy mondta az Oli, annyira kisimul az autó nagy tempónál, hogy az valami döbbenet. Hát ez meg kifejezetten a szívemhez közel áll, hogy egy Yamaha R1-es blokk, amitől nem valami BMW, vagy Toyota, vagy bármi, hanem egy igazi motorkerékpár blokk, ami 14 000 forog, nem is kell belőle annyi, 11-12, tökéletes. Na lássuk! Komolyan mondom, mintha az ember ebbe született volna.
félelmetes ez az autó. Nem az, hogy R1-es blokk és hihetetlen módon ugye tolja és megy és erő, nincs, hogy nincs erő, hanem az a precizitás, amivel mindent le lehet reagálni. Egy az, amit az ember érez, hogy minden egyes centi mozgást azonnal érez, és a rá adható reakció az is annyira finom, hogy mint az ember mindig ilyet vezetett volna. Tehát 100-szor egyszerűbb vezetni egy ilyet, mint egy utcai akármilyen autót, amit ugye rálép az ember a fékről, kicsit erre húz, kicsit arra húz, ez nem húz sem erre, ez pontosan precízen csinálja. Gratulálok, nagyon fantasztikus ez a járgány. Köszönöm szépen, örülök, hogy ugyanezt érezted, amit én is érzek a kocsiba. Én nekem is az a véleményem egyébként, hogy nagyon könnyű vezetni, és egy viszonylag egy fiatal gyerek is, akinek van egy kis vér, az is tudja könnyedén egyébként vezetni, irányítani az autót. Sokáig mondtam, hogy utas vagyok a kocsiban, most már úgy érzem, hogy kezdem már uralni sokszor az autót. Egyébként nagyon könnyű vezetni, de ugyanezt érzem, amit te, úgyhogy nagyon örülök, hogy ugyanezt mondod. Ugye amikor telefonon beszéltünk, már akkor mondtad, hogy ez a terep Ariel atomja, én ezt azt mondom neked, hogy nem, az az aszfaltos, az aszfalt nem tudom milyen buggyja, mert egyszerűen ez, komolyan mondom, az első autó, amire azt kell mondjam, hogy nagyobb élmény vezetni, mint az Ariel atomot. Mikor lesz belőle a kétszemélyes verzió? Hát le kell gyártsunk egy 4-5 darabot ebből a kocsiból, és utána állunk neki kifejleszteni a kétszemélyes autót. Várjuk a kétszemélyes verziót, az Ariel Atom, illetve a Factory 5 GTM meg a Porsche mellé egy ilyen kétszemélyesben jelentkezünk rá, jó? Ahogy van kétszemélyes, léci, hívjál minket a vezest.hu-n, lehet ilyen autót vezetni, ki tudja mikor, lehet, hogy 2 év múlva, de hogy lesz ilyenünk, azt tuti. Technikai rovatunk támogatója a PropTech. Most pedig ellátogatunk a PropTech tuning műhelyébe, ahol folytatódik a kitkárépítés. Kitkár alkatrészeit a festőműhelyből fóliázva kaptuk meg, ez a csomagban benne volt, ezeket az alkatrészeket kicsomagoljuk, és ma elő fogjuk készíteni az első futóművet, a kerékagyat, a féktárcsát és a lengőkarokat, teleszkópot. Bármilyen meglepő, a versenyféktárcsa a gyártó által ajánlott Simla nem belső léghűtésű, mert az autónk olyan könnyű, hogy a gyártó szerint ez az autó ezzel a féknyereggel frankon meg fog állni. Amúgy ez egy hátsó futómű alkatrész, de se baj, a szilentek összerakásából pont ugyanúgy viselkedik, mint az első. Ilyenkor kicsit eltorzul az alakja, de ezt majd rendbe hozzuk egy belső dörzsárazással. Miután beütöttük az összes 44 darab félszilentet, a forgószemek belső alakját geometriailag pontossá tesszük egy állítható dörzsár segítségével. Feszes volt a persely mérete, ezért állítottunk a dörzsáron még egyet. Átvigyük rajta. Ez még mindig szoros. Azért gondoltunk a B-tervre is. Mivel a dörzsára nagyon nehezen ment. Bevetjük a nagyobb szerszámot. Tuti. Miután meg vagyunk az átmérővel, az előkészített szilentet belülről megzsírozzuk. Grafitos zsír, ami az első összeszereléskor feltétlenül ajánlott. Kész a lengőkarunk, akkor a talpas gömbfejet fogjuk beszerelni. Angliából érkezett. Önzáróanyát használunk, hogy a műszakin a járművünk átmenjen. A perselynek a méretét úgy választottuk meg, hogy a teflon persely oldaltámasztó felületéhez képest túllógjon 0,3 mm-rel. Ez azért kell, mert a persely használat közben áll, és a teflon persely forog rajta. Azért különösen fontos nekem ez az autó, mert az iskolában egyet terveztem, egy hasonlót, egy Super 7-t. Annak az alapkoncepciója volt a feladatom,
és az első futómű komplett megtervezése. Úgyhogy most kicsit visszapörögnek az évek, és gyorsabban ver a szívem. Idáig összeraktuk az alsó lengőkarokat, és most, amikor a kerék agyra és a tengelycsomra akarom felszerelni az irányítókart, apró baj, hogy a gömbfejnek a anyamenetét, a csavarmenetétől nem tudom a másik csavar, rögzítő csavart beszerelni a helyére, mert túl magas. És nem megy bele. Itt. A megoldás az lesz, hogy leköszörülünk a csavarnak a fejéből. Azért vannak olyan szituk, amikor az összeszerelési utasítást elő kell vennünk. Most például az első futóműnek a felső lengőkarja valahogy picit távol van a kerékagytól, ezért elővettem a laptopot, kinyitom és megnézem, hogy az összeszerelési utasításban valójában hogyan is vannak ezek a dolgok leírva. És itt vagyunk egy picikét távol. Úgy tűnik, hogy a használati útmutató megnézése, az összeszerelési utasítás megnézése se segített. Tehát az első alsó lengőkart jól raktam be a helyére, a felső lengőkar is idevaló, viszont ez a geometria, ez magáért hagy valamit. Tehát a megoldásként egy e-mailt küldök a gyártónak fényképpel. Most pedig helyezkedjetek el jó biztonságosan az otthoni sportüléseitekben, ugyanis jön a New Pineapple Team Hostess csapat, akik az autókról és az autózás világáról okosítanak ki. Valami közlekedés? Hát valami közlekedési rendszerek, szabály, valami, nem tudom. A K talán a kocsi. Hát a K betű feltételezem valami közlekedés. Az R az a rutin? Robogó. Nem tudom. Aha. Közúti? Nem. A stop tábla, meg ezek. És így. Nem tudom, az a lényeg, tudok vezetni. Jesszusom. Ne, ilyet neki. A teteje valaminek. Hát sok mindenre lehet való. Hát ez egy autóalkatrész, ami a kocsiban található. Valami fontos szerepe van, mert nem raktak volna bele. Hát nem tudom, sok minden megfordult a fejembe. Valamit összekössön, mint belemegy valami cső. Gondolom, az megy az autó, akkor forog, nem? Szerintem így ez így a középrésze, nem? Ami a... Talán egy fogaskerék? Biztos valami nagyon fantáziadús neve van. Ez gőzem sincs. Dugattyú. Robbanó motor. Durran egyet, amikor elindul, vagy robban egyet. Nitróval működik. Nem benzinnel, se nem gázolajjal, hanem hát ilyen nitróval. Nem. Így kirobban ott a pufogó gáz, nem? Hirtelen indul be. Ugye alapból, amikor beindítom a kocsit, akkor ugye a dízelesre. Pedig olyan baja volt ma a kocsimnak. És nem tudom.
hogy az irányítja, hogy merre, a kormánynál, hogy tekerem, és merre. A féknél lehet. Hát egy tengelynek az egyik fele. Hát a váltóból jön ki, és azt hajtja az autót. Ez adja a hajtást Nem itt van benn? Ahol ülünk? Valahol. Ez valami vizes dolog. Hát, Ez így a hűtő. Vízgőzös autó? Piros és egy ilyen fehér vonal van. hát egy piros kör, és abban a közepén van egy fehér csík. T betű van rajta? Talán. Ilyen X van rajta. Igen, van jogsim egyébként, csak most így nem ugrott be. Hát ilyen kör, és ott van húzva. Piros színű. És hogy néz ki a mindkét irányból behajtani piros tábla? Ugyanolyan, csak mindkét oldalon ki van rakva. 6. 2, 3. 10. 200. Szerintem 200, nem? 15. 13. Lehetséges? Annyi? Körülbelül 3 méter hosszú lehet. Nem, 2. 5. Elő. Hátul. Elő, nem? Elő. Szerintem nem mérvadó, hogy most hol kell lenni a motornak ahhoz, hogy most első vagy hátsó kerék meghajtású. Minden autónak elől van a motorja. Ja. Hátul. Felül? Szerintem felül. Európai? Suzuki? Nem Suzuki. Nem, vagy de Harley Davidson. Kawasaki, Suzuki, Devo, Babetta. Hogy ne gyulladjon ki a kerék. Azért, mert ugyebár Hogy mindenki ugyanarról a színvonalról induljon, ami a gumikat illeti? Gyorsaság által elég hamar felmelegszenek a gumik, és ugyebár ezután a kocsik ilyen guminyomokat szoktak hagyni, meg a gumi el szokott égni. Hát, hogy nem ölegedjenek túl majd. De ezt nem fűtik inkább? Pedig tudok, csak ilyenkor. Hát tudom, de nem jut eszembe a neve. Mihalusz. Nincs is annyi. Fukta. Hát én elhiszem, hogy nagyon sok van. Csak Forma 1-et néztem. Nem tudom, olyan fura neve volt, és rövid ideig volt benne. Baumgartner, az bele számít. A gsmline.hu és a vezest.hu közös nyeremény játékának a nyereménye ez a Samsung telefon, és megcsörögheted a haverodat, hogyha 100-ként küldöd be a helyes választ a vezest.hu megtalálható kérdésre. Ez volt a Vezesd Sebesség magazin, legközelebb 2 hét múlva jövünk itt a Digi Sporton, addig is látogassatok el weboldalunkra, a www.vezesd.hu-ra, ahol egy csomó jó verdát és egyéb híreket találtok, akár a következő adásról is, vagy megnézhetitek az eddigi adásainkat, tehát legközelebb 2 hét múlva. Sziasztok! Műsorunk támogatója a GSM Line. Minden, ami mobil. Ajándékoz 2014-es tesztvezetéskártyát. Factory 5 GTM, száguldás közel 300 km/órával. Ariel Atom, 3 másodperc alatt 100-on. Porsche 911 Carrera, a pályaversenyzés élmény.
2014-es tesztvezetés ajándékok 29.900 forinttól a vezesd.hu oldalon. A száguldás élmény!